30 évvel ezelőtt, 1995-ben indult el a Magyar Állattenyésztők Szövetségének története. Azé a szervezeté, ami példaértékűen köti össze a hazai állattenyésztés minden szegmensét. A szövetségbe tartoznak a legkisebbek és a legnagyobbak is. A méhektől a tekintélyes méretű húsmarhákig minden állat sorsa fontos. Az évek során a Magyar Állattenyésztők Szövetsége egy olyan ernyőszervezetté vált, ami nem csupán összefogja a hazai állattenyésztés szereplőit, hanem az érdekeiket is képviseli, információkkal látja el őket, és kiállítási lehetőséget is biztosít számukra. Lapozzunk egy kicsit most vissza az időben, idézzük fel a Magyar Állattenyésztők Szövetségének indulását, és tekintsünk egy kicsit a jövőbe is, hogy milyen célok mentén dolgozhatnak együtt a szakemberek a magyar állattenyésztés jövőjéért. Tagszervezete van az Állattenyésztők Szövetségének, a szövetségek egyesületein keresztül. Egy nagyon színes kép, ami elénk tárul. Szarvasmarha szövetségen belül is több mint 10 egyesület, a lótenyésztőknél közel 20 egyesület, a juhtenyésztőknél több mint 35 fajta az, amit integrálnak. A baromfi tenyésztők is nagyon sok fajtával dolgoznak, illetve fajjal, az őshonos baromfi tenyésztők. Tehát itt egy nagyon széles paletta van, nagyon szerteágazó érdekekkel, az őshonosoktól az intenzív fajtákig, a zárt tartás, az extenzív tartás. Tehát nagyon sok nem csak a tartásmód, hanem a gondolkodás, a megközelítés a különböző dolgoknak, és kihívás megtalálni a közös nevezőt. Ügyvezető igazgatója a MÁSZ-nak 2005. február 1 óta vagyok, de már korábban, mint fejlesztő mérnök dolgoztam itt Demeter János mellett. Azt mondhatom, hogy az első találkozásom a MÁSZ-szal, illetve azokkal az emberekkel, az 1998 volt. Az első időszakban azt próbáltam feltérképezni, hogy mik azok a legkisebb közös többszörösök, amik mentén el lehet indulni. Az egyik ilyen volt a tájékoztatás, az ismeretterjesztés, a kommunikáció. Nagyon fontos volt arcot adni a szövetségnek, nagyon fontos volt megismertetni a döntéshozókkal is, hogy itt egy olyan közösségről beszélünk, ahol a szaktudás az egy nagyon fontos szempont, a mértéktartás, a mértékadó vélemény. Hát azért az elmúlt 30 évben több kormány jött és ment, a döntéshozók jöttek, mentek, ez a szövetség maradt, és az elvek, a célok azok nem nagyon változtak, és úgy tekintjük és úgy látjuk, hogy mindegyik döntéshozónak fontos volt kikérni a MÁSZ véleményét. Milyen stratégiai célja lehet a magyar állattenyésztésnek? Egyáltalán van jövője a magyar állattenyésztésnek, a magyar genetikának? Mottónk is az, hogy azért dolgozunk, hogy a magyar állattenyésztésnek ne csak sikeres múltja, hanem sikeres jövője is legyen. Van mire támaszkodnunk, van egy szaktudás, és nem csak a tenyésztésben, a tenyésztés szervezésben is, hiszen a logónkban is szerepel 1830, azért 1830, mert Széchenyi István 1830-ban hozta létre az Állattartók Szövetségét, vagy egyesületét akkor még, és aztán ez egy szerves fejlődéssel alakult egészen a II. Világháborúig, amikor az államosítást következtében ez megszakadt, és 90-es években, amikor újra alakultak a tenyésztő szervezetek, akkor keletkezett egy olyan igény, hogy ezeket fogjuk össze, ezeket a tenyésztő szervezeteket egy ernyő alá, és hogyha a döntéshozók tárgyalni akarnak az állattenyésztésről, akkor ne külön-külön kelljen ugye tárgyalniuk. Most továbbra is, ha azt nézzük, hogy 30 éve stabilan áll és működik ez a szövetség, nem azt mondom, hogy nincsenek belső viták, nem azt mondtam, hogy minden egyesület a legmagasabb szinten tudja végezni a munkáját, mert azt is látjuk, hogy nagyon heterogén társaságról beszélünk. Van, aki már szinte az űrtechnológiával foglalkozik, és van, aki még mindig egy nagyon tradicionális módszer alapján végzi a törzskönyvezést vagy a teljesítményvizsgálatot, de összességében a szövetség az, hogyha megkérdezzük a minisztériumban a döntéshozókat, vagy akár a szakmában, hogy mi az a szakmai szervezet az állattenyésztésben, akit érdemes megkérdezni, akkor én úgy tudom, hogy nagyon sokan az Állattenyésztők Szövetségét vágják erre rá válaszként, és azt mondom, hogy akkor sikeresek vagyunk, hogyha ez a válasz.
Magyar Állattenyésztők Szövetség 1995. június 27-én itt Budapesten, a Várban alakult meg. 4 alapító szövetség vezetői alapították a szövetséget. A Magyar Lótenyésztő Szövetség részéről dr. Papócsi László és Németh Csaba, a Sertéstenyésztők Szövetsége részéről Horváth Ernő, a Szarvasmarha Tenyésztők Szövetsége részéről Szávai Gábor, és a Juhtenyésztő Szövetség részéről jó magam voltunk, akik az alapításában aktívan részt vettük, és megszerveztük a Magyar Állattenyésztők Szövetségét, és megalapítottuk a szövetségekkel közösen. Mi volt a célotok? A célunk az volt, hogy az állattenyésztésnek legyen egy olyan közös szervezete, amelyik összefogja az ágazat valamennyi fontos szereplőjét, hogy egységesen tudjuk az ágazat érdekeit képviselni, ami mai napig is úgy gondolom fő szempontja a szövetségnek, és vannak olyan dolgok, amik túlmutatnak egy-egy állatfaji szövetségen. Minden állatfaji szövetség végzi a maga dolgát, de vannak olyan közös dolgaink, amik túlmutatnak rajtunk, amiben közösen kell fellépnünk, és közösen kell erőt demonstrálnunk az ágazat érdekében. Hogyha a külső szemlélő megnéz benneteket, akkor ez az összefogás, ez példaértékű. Minek köszönhető ez? Hát én úgy gondolom, hogy maguknak a szövetségeknek, illetve a Magyar Állattenyésztők Szövetségének a mindenkori vezetőinek köszönhető ez. Ugye akár kiállításokon történő egységes megjelenés, akár egy jogszabálynak a közös véleményezése, vagy legutóbb mondjuk, ami most évelején volt, egy járványügyi helyzetben az egységes mozgósítás és az egységes információknak a közvetítése, és hát ennek köszönhetően sikerült így megoldani nagyon-nagyon zökkenőmentesen a kialakult helyzetet. Te ügyvezető igazgatója is voltál, nem is egyszer ennek a szövetségnek. Hát igen, alapításkor én voltam egy évig a Magyar Állattenyésztők Szövetségének az ügyvezető igazgatója, és aztán utána még 2 alkalommal, amikor az adott ügyvezető, aki éppen betöltötte az állást, éppen elment, és a következő még nem jött, még egyszer egy fél évig, és egyszer egy 3-4 évig én voltam az ügyvezető igazgatója a szövetségnek, és azóta is a szövetségnek az elnökségi tagja vagyok, és részt veszek a szövetség napi munkájának a irányításában. A jó ágazat, az, amit te képviselsz, az mit köszönhet ennek a szövetségnek? Hát én úgy gondolom, hogy azt köszönheti a szövetségnek, amiről már az előbb is beszéltem, hogy van egy olyan egységes, közös fellépő szervezetünk, ahol, hogyha olyan problémákkal állunk szembe, ami túlmutat az ágazatunkon, akár ez most mondjuk a tenyésztésszervezési támogatás, erről biztos, hogy nagyon sokan hallottak, és ennek az ügye, ez nem egy ágazati szövetségnek a feladata, vagy olyan közös jogszabályi véleményezés, ami minden ágazatra kiterjed. Hiába akarjuk mi a Magyar Juhtenyésztő Szövetség részéről érdeket képviselni, Isten igazából csak úgy tudjuk, hogyha mögénk felsorakozik az összes többi ágazat. Tibor, te hogy lettél a Magyar Állattenyésztők Szövetségének elnöke? Előtte több évtizeden keresztül végeztem azt a szakmai gyakorlást és szakmai gyakorlatot, ami az állattenyésztés is beletartozik, és tagja voltam a Hosteremfíz Egyesületnek, és küldött is voltam e tekintetben több alkalommal, és egyszer rám esett a választás, és nagyon megtisztelő volt számomra, hogy én vezessem ezt a szó szerint kiváló grémiumot, ahol rendkívül sok, nagyon-nagyon jó képességekkel és szakmai tapasztalattal bíró ember van. És ha úgy végig gondolunk azon, hogy hogyan lehet egy ekkora szervezetet jó értelemben összetartani, hiszen 42 azoknak a száma, ami a tenyésztő egyesületeknek a száma, 12 000 tenyésztő tagunk van, 110 fajta van, amit ezek a tenyésztő egyesületek összefognak, és ha így ránézünk, akkor szinte lehetetlen küldetés, hiszen nagyon cizellált érdekkörök vannak, akár az őshonosok, akár az intenzívebb fajták vonatkozásába, és nyilvánvaló,
hogy ezt valahol egy mederbe kell terelni. De én vallom, hogy ha az emberek minél nagyobb szakmai tudással és tapasztalattal bírnak, akkor ezzel arányosan nő az a szakmai alázatuk és kompromisszumkészségük, amik előre viszik a dolgokat. És én nagyon-nagyon szerencsés ember vagyok, hiszen ebbe a körbe nemzetközi tapasztalatokkal bíró, nemzetközi elismeréssel, tudományos fokozatokkal bíró emberekkel dolgozhatok együtt. És nagy elismerés számomra, hogy ezt a Magyar Állattenyésztők Szövetségét én vezethetem. Ha rátekintünk Európára, nincs hasonló ilyen ernyőszervezet, mint a Magyar Állattenyésztők Szövetsége. A világban is csak egy-kettő hasonlatos van. Tehát, hogy egy szövetség alatt, tehát a Magyar Állattenyésztők Szövetsége alatt legyenek az állattenyésztők, ez bizony nagyon ritka, illetve egyedülálló dolog. Bízom benne, hogy ez sokáig fent tud maradni, hiszen ezek hozták azokat az eredményeket, amikkel ma rendelkezhetünk. És nyilván az alapítók célja volt 95-ben, hogy valóban az állattenyésztő fogalom egy megbecsült név legyen a magyar társadalomban, és az állattenyésztés, mint tevékenység, az export alapján is, és nyilvánvalóan a napi tevékenység során is fent tudjon maradni, megőrizhessük a nemzeti identitásunkat és függetlenségünket, és a magyar fajták ne veszejtődjenek el. Nem csak a Kárpát-medencei gazdasági térbe vagyunk ott, mint tenyésztőszervezetek, hanem nyúl vonatkozásába Európa nagy részében mi adjuk a genetikát. Nyugat-Európa egyes területein jú tekintetében, egyes júfajták tekintetében gondolkodunk a közös törzskönyvezésen. Tehát nemhogy visszafejlődtünk volna, hanem előre megyünk szerencsére. És a magyar tenyészállat rendkívül keresett Európába, hiszen azt mondják az európai tenyésztők, hogy mi a genetikai vizsgálatokon túl a különféle saját teljesítményvizsgálatokat valóságosan, mindenféle érdektől mentesen, szakmai alapon tesszük meg. Tehát ha Magyarországon volt az az állat egy teljesítményvizsgálatnak alávetve, az azt tudja, a magyar tenyésztő nem ad fals adatot semmilyen módon. És ha sikerül az elkövetkező években még előre jutni a tekintetbe, hogy a társadalmi elfogadottság növekedjen az állattenyésztők iránt, akkor még sikeresebbek tudunk lenni. Balázs, neked az egész életedet végig kísérte az állattenyésztés, az állattenyésztési ágazat. Így nem véletlen, hogy 2 ciklusban is téged választottak meg a Magyar Állattenyésztők Szövetségének elnökének. Hogyan élted ezt meg? Annyira végigkísérte az életemet az állattenyésztés, hogy a szülői házban is mindig volt állatunk. Gyerekkoromban nyulam, galambom. Ide kerültem a hódmezőgazdához 1981 őszén, most volt 44 éve, azóta az állattenyésztésben dolgozom. Azt gondolom, hogy nagyon szép, nagyon komoly eredményeket elértünk itt a kollégákkal együtt a több 10 év alatt, és valószínűleg ez is predesztinált engem arra, hogy 2008-ban MÁSZ elnökké válasszanak, habár ennek azért országos szinten is volt már előzménye, mert 1989-ben ott voltam a Holstein-Fries Tenyésztők Egyesületének alapítóülésén, 89-ben megalapítottuk a Furiózó North Star Tenyésztők Egyesületét, tehát azóta valamilyen szinten több egyesületnek úgy voltam tagja, hogy a Tenyésztőbizottság, elnökség, volt a több ilyen társadalmi szervezetnek elnöke is voltam, ezek mind a tenyésztő szakmai szervezetek, és ebből jött az, hogy MÁSZ elnökké választottak 2008-ban. Mi az a kohéziós erő, ami összetartja ezt a szövetséget, hiszen annyi félék vagytok?
kohéziós erő maga a szakma. A szakma olyan, hogy mindenki szereti azt az állatfajt, vagy általában az állattenyésztést, a mezőgazdaságot. Aki ma még ezt csinálja, annak muszáj szeretnie azt, amit csinál. Nem mindig örömmel, mert van elég sok keserűség is benne, de szeretettel csináljuk. És a másik dolog pedig az, hogy én határozottan mondtam, ragaszkodtam ahhoz az elvhez, hogy a mászban nem politizálunk. Ott csak szakmáról beszélünk. Nagyon régen járok már ide Hódmezővásárhelyre, és nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy sokan és sokszor temetni vélték a magyar állattenyésztést, a fajta előállítást, és hát nem lett igazuk, hála Istennek. Mi az, ami ezeket a fajta tulajdonosokat, ezeket a törzstenyészeteket életben tartja? Továbbra is azt tudom mondani, hogy a szakma szeretet. Az a mérhetetlen alázat a tartott állatfaj iránt. Mi ezt tanultuk, ezt hordjuk a génjeinkben. Én el se tudnám képzelni, hogy ma már különösen 44 év után nem, de 20 évvel ezelőtt se tudtam volna elképzelni, hogy én mással foglalkozzam. És amikor voltak gondjaink, akkor is igyekeztünk megoldani, tudjuk sokan, hogy volt, amikor demonstráltunk is, de mindig a szakmaiság mellett, mindig a szakma érdekében, hogy fönn tudjunk maradni. A Limuzin és Bundakiten Tenyésztők Egyesülete azon céllal alakult, hogy ezen két nemes francia fajtát Magyarországon elkezdjék tenyészteni. Ezen húsfajták, ugye mind a kettő húsmarhafajta, ezen húsmarhafajtákat szeretnénk olyan szintre emelni és folyamatos genetikai előrehaladással fejleszteni, hogy egy olyan közkedvelt fajta legyen, mint amit azt gondolom, hogy az elmúlt időszakban már közelítőleg el is ért. Miért volt fontos behozni ezt a két fajtát? Azon piaci állapotok, amik Közép-Európában elterjedtek, tehát a hízó alapanyagnak az előállítása, abban azt gondolom, hogy azokban a keresztezett tenyészetekben, vagy árutermelő tenyészetekben, akik ezzel foglalkoznak, ott ez a két fajta nagyon jól megállja a helyét. Nagyon jó húsgyarapodással, nagyon jó szaporossági mutatókkal rendelkeznek, és ezért közkedvelt fajták a magyarországi húsmarha tenyésztésben. Mennyire sikerült bevezetni a tenyésztők között ezt a két fajtát? Erre egy nagyon jó szám az, ami körülbelül 4 éve van egy tenyészbika de minimis támogatás, ami azt jelenti, hogy Magyarországon a húsmarhafajták között mennyi tenyészbikát adnak el, és ezekre van egy támogatás. Ebben a rangsorban, ami a Magyarországon felhasznált körülbelül 6-7 húsmarhafajtát érinti, a Limuzin és Bundakiten a két vezető fajta, tehát több mint 600 tenyészbikát adtunk el ezekből a fajtákból. A tagjaitok azok mit kapnak ettől az egyesülettől, amit te képviselsz? Egyesületünk folyamatosan próbálja tájékoztatni a tartóinkat, illetve a tagjainkat, a törzstenyészeteket egy szigorú rendszer szerint, az árutermelőket pedig minden olyan információval, amivel segíthetjük az ő tenyésztésüket és a tenyésztési előrehaladásukat. Ti is tagjai vagytok a MÁSZ-nak, a Magyar Állattenyésztők Szövetségének. Miért? Azt gondoljuk, hogy a MÁSZ-nak nem csak tagja kell, hogy legyünk, hanem azok a pozitív hozadékokkal, ami a MÁSZ tagsággal jár, azokat az előnyöket élvezzük is. Mik ezek az előnyök? Legfontosabb előny mindenképpen az információ áramlás, tehát hogy olyan információkhoz tud jutni egyesületünk a MÁSZ-on keresztül, amik a tenyésztésünket, a támogatási rendszerünket, de az egész egyesületünknek a működését tudja segíteni. Te termelő is vagy, nem csak a szövetségnek az egyik vezetője. Te, mint termelő, hogyan érzed, hogy milyen segítséget kapsz ettől a két szervezettől? Szűkebb körben vesszük, akkor a Limuzin és Bundakiten Tenyésztők Egyesülete az olyan szakmai információkkal és olyan szakmai háttérrel látja el a saját tenyészetemet, amivel olyan tenyészállatokat tudok előállítani, amik piacképesek, és ugye a genetika előadása, ami szerintem az egyik legfontosabb egy tenyésztés, főleg egy törzstenyészet esetén, ebben mindenféle segítséget megkapok.
Azok a dolgok, amik viszont már túlnyúlnak az Egyesületnek a hatáskörén, tehát akár egy kiállításszervezés, akár egy olyan rendezvénynek a megszervezése, de akár egy politikai vagy egy agrárminisztérium felé való támogatási igény, ebben nagyon nagy segítség tud lenni részünkre a MÁSZ. A Magyar Lótenyésztők Országos Szövetségének 2023 óta vagyok az elnöke. Egyébként a szövetséget pillanatnyilag 17 lófajta tenyésztő egyesület alkotja. Ezekből az egyesületekből több egyesületnek is voltam vezetőségi tagja az elmúlt 10 évben. Az elnököt pedig az egyes egyesületek vezetőiből választják, és én abban megtiszteltetésben részesültem, hogy 2023-ban engem választottak az MLOS elnökének. Mennyire maradt lovas nemzet a magyar? Nyilvánvalóan az 1000 éves történelmünk szervesen kapcsolódik a lótenyésztéshez. Hogyha a napjaink eredményét nézzük, akár statisztikai számokba, akár sporteredményekbe, akkor lehetne vitatkozni, hogy mennyire lovas nemzet a magyar ma. De amit kiemelnék az MLOS vagy akár a MÁSZ kapcsán az, hogy a lótenyésztés szervezés mondjuk a Kárpát-medencében vagy Közép-Kelet-Európában sokkal magasabb szinten áll, mint a környező országoknak a lótenyésztés szervezése. Tehát, hogyha innen közelítjük meg, akkor azt kell mondjam, hogy igen, mi itt a környező országok tekintetében egy lovas nemzetnek kell, hogy minősüljünk. Mi ma a lónak a szerepe a mai társadalomban? A második világháború után alapvetően átalakult a ló szerepe, hiszen már sem a hadsereg, sem a mezőgazdaság, sem a szállítás-kereskedelem közlekedésben nem vett olyan mértékben részt a ló, mint a háború előtt, úgyhogy elsősorban a sport irányába fordult a lónak a hasznosítása, és aztán egy kicsit beszélünk mostanában hobbiról, sportról, rekreációról, de én azt gondolom, hogy a legnagyobb szerepe a lónak ma abban van, hogy hogyan tudja a mai urbánus, civilizált embert, aki talán túl civilizált és egy virtuális világban él, az internet világába, hogyan tudja a ló közelebb hozni a mezőgazdasághoz, a természethez, egy természetes környezethez, a természeti világhoz. Mióta tagja a szövetség, a Magyar Állattenyésztők Szövetségének? A MLOS, a Lótenyésztő Szövetség alapító tagja a MÁSZ-nak, tehát amikor ez megszületett az Állattenyésztő Szövetsége, akkor azt gondolom, hogy a két legfontosabb szervezet volt a szarvasmarha és a ló, úgyhogy már az alapításkor, amikor az egész MÁSZ megalakult, akkor a Lótenyésztő Szövetség, a lótenyésztők már szerves részét képezték ennek. Mind a mai napig alapító tagként tisztelik a lovas szövetséget, a Lótenyésztő Szövetséget, a lovasokat ebbe a szervezetbe, és ebből adódik, hogy a MÁSZ mindenkori társelnöke, az MLOS elnöke jelen esetben él. Mit ad a szövetség nektek, lovasoknak? Ugye a legfontosabb dolog az érdekképviselet, és mi tagja vagyunk az Állattenyésztők Szövetségének, amely gyakorlatilag nagy mértékben átfogja az egész állattenyésztést. Ez egy nagyon erős pozíciót jelent, egy nagyon erős helyzetet jelent, akár a gazdasági környezet, az agráriumon belül az állattenyésztés szempontjából, vagy akár az egész gazdaságban, amikor nekünk itt a hangunkat kell hallatni, és lobbizni kell valamiért, sokkal erősebbek vagyunk, hogyha a MÁSZ-ban különböző állatfajok jelen vannak, tehát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog, és amit elmondtam a lóval kapcsolatban, hogy a magyar lótenyésztés a tenyésztésszervezés szempontjából kiemelkedő szervezettséget mutat, ez igaz az állattenyésztésre általában, és ahogy felépül a lótenyésztés, vannak tenyésztők, egyesületek és szövetség, ez tagja a MÁSZ-nak, a MÁSZ sok lábon áll, hiszen ugyanúgy az egyéb faji egyesületek alkotnak szövetséget, amelyek megalkotják a MÁSZ-t, tehát általában azt tudom mondani, hogy a MÁSZ egy lenyomata és egy nagyon jó példája annak, hogy Magyarországon az állattenyésztés szervezése magas szinten áll. Én azt gondolom, hogy az állattenyésztési kiállításoknak óriási szerepe van, és a jelentősebb állattenyésztési kiállításokban nagyon nagy szerepet játszik a MÁSZ. Ezek közül szerintem a legfontosabb a vásárhelyi kiállítás, hiszen azt gondolom, hogy nem csak Magyarországon, hanem Közép-Kelet-Európában a legnagyobb állattenyésztési kiállítás a vásárhelyi, amelyben nagyon fontos szerepet játszik az Állattenyésztők Szövetsége. És nyilván itt megjelennek a legfontosabb gazdasági állatfajták, a MÁSZ tagjai, úgy, ahogy a ló is, és ezen a kiállításon is nyilván nagyon fontos, nagyon mély szakmai tartalommal bír. De mi a közönség szempontjából a leglátványosabb, legérdekesebb, az minden esetben a ló.
Gábor, mit jelent neked a MÁSZ létezése? A MÁSZ létezés az a magyar állattenyésztésnek egy óriási támaszt jelent, hiszen Magyarország hagyományosan állattenyésztő tudással rendelkezett és hagyományosan állattenyésztő ország volt. Napjainkban már kezdünk bizonyos tekintetben lemaradni Nyugat-Európától, de vannak erős ágazatok, amikben megmaradt a termelési potenciálunk. És ezeknél a szervezeteknél nagyon fontos, hogy a tenyésztők, azoknak legyen egy erős ernyőszervezete, hiszen a tenyésztési munka nehéz, rengeteg jogszabály szabályozza, és az érdekeket is képviselni kellene, és lehetőleg egységesen. Sok szabdalt tenyésztőszervezet egyenként nem tudja úgy az érdekeit képviselni, mint az Állattenyésztők Szövetsége, ahol összefognak ezek a szervezetek, és a MÁSZ mint egy ernyőszervezet képviseli az érdekeiket. Segít abban, iránymutat abban, hogy melyik ágazatokban, milyen irányban, merrefelé fejlesztenek, de természetesen a tenyésztőszervezetek maguk határozzák meg azokat a tenyésztési célkitűzéseket, hogy mit szeretnének elérni a jövőben. Tud lobbizni ez a szervezet a mindenkori hatalom és a tenyésztők között? Mindenképpen, hiszen elmondhatja magáról az éppen MÁSZ képviselő tárgyaló, hogy mögötte teljes állattenyésztés, magyarországi állattenyésztés ott van, és ugye ez egy nagyon nagy érték és egy nagyon nagy erőt is jelent képvisel, és hogyha szakmai konszenzus van, ez több fórumon is elhangzott, hogyha az állattenyésztőknél, a különböző szakmai szervezeteknél konszenzus van valamilyen kérdésben, akkor azt általában támogatja is az aktuális politika. Te személy szerint is több pozícióban vagy jelen az állattenyésztési ágazatban, hiszen a ti cégetek, a Hódmezőgazda ZRT rendezi meg Magyarország legnagyobb állattenyésztési seregszemléjét. Ti miért csináljátok ezt? Mi azért csináljuk ezt, mert a mi munkánk, agrárosok munkája, főleg akik állatot is tartanak, nekünk ez a hivatásunk, ugye sokszor elmondjuk, hogy a hobbink is egybe, és azért csináljuk, mert nekünk fontos a magyar állattenyésztés. Elsősorban ugye mindig a saját házunk berkein belül a saját állattenyésztésünk, de a magyar állattenyésztés nagyon fontos, és fontos megmutatnunk azokat az értékeket, amiket mi magyar állattenyésztők képviselünk, és ez a kiállítás ez jó rá. Én úgy örököltem meg ezt, hiszen 2004-ben kerültem Vásárhelyre, és a kollégáim már korábban elkezdték ennek a kiállításnak a szervezését, és meg is rendezte a Hódmezőgazda ZRT a MÁSZ-szal közösen ezeket a kiállításokat már korábban, és a mai napig a MÁSZ-szal és az ernyőszervezet különböző tenyésztőegyesületeivel közösen szervezzük ezt a kiállítást. Ők szabják meg, hogy milyen állatok jönnek oda, óriási szakmaiság van, itt már kiválasztási kritériumok vannak, és az elmondható Hódmezővásárhelyről, hogy aki a magyar állattenyésztésbe számít, az Vásárhelyen biztos, hogy ott van. Ez a MÁSZ érdeme is, és a MÁSZ is egyébként képviseltetni szokta magát szinte minden faji szövetséggel. A te nevedhez fűződik többek között az Alföldi Állattenyésztési Napok létrehozása és hát működtetése. Úgy is lehet mondani, hogy te vagy az egyik motorja ennek a kiállításnak. Mit jelent neked ez a kiállítás? Mit jelent neked az, hogy szinte mindenki itt van azon a néhány napon, aki számít az ágazatban? Nagyon nagy büszkeség, nagy öröm. Talán tudtam élni azzal a lehetőséggel, amit én megkaptam 10 éves szakmai múlttal a hátam mögött, akkor nyílt meg a lehetőség, hogy több országba el tudjunk menni, szakmai utakat tudtunk szervezni, és én úgy éreztem, hogy kötelességem az út fejében átadni. Hát sokszor úti beszámolókat is írtunk, megjelentettük, de amit ott tapasztalt az ember, azt kötelességének érezte, hogy itthon átadja. Abból a tapasztalatból jött, amit én külföldön szereztem, ez a kiállítás létre. Kiállítások szervezése. Kezdetektől fogva egyébként ez így néz ki, és a történelmi hagyományaink is ilyenek, tehát a jogelődöknél is ez egy nagyon fontos szempont volt, akkor még úgy hívták az állatmutatás. Bemutassuk az állatokat, akkor árverések is voltak még. Az elmúlt időszakban az árverésekkel nem olyan egyszerű, hiszen a mai világban, az online rendszerben azért ez már
bizonyos esetekben sokkal rugalmasabban meg tud történni kiállításon kívül, de azért annak ellenére, hogy a Covid után nehezebb a tenyésztőket is, illetve az embereket is ilyen kiállítások köré szervezni, azt mondanám, hogy erről nem lehet lemondani. Nagyon fontos az, hogy személyes találkozások legyenek, be tudjuk mutatni élőben is, ne csak videókon az állatokat, meg tudják fogni, érezni, szagolni tudják az emberek ezeket a jószágokat, lássák a szépségét, a nagyságát ezeknek az állatoknak, és tudjanak beszélgetni a tenyésztőkkel, hogy ki van a termék mögött. Úgyhogy továbbra is fontosnak tartom azt, hogy tenyészállat kiállítások legyenek. Az Állattenyésztők Szövetségének ez egyik fő feladata, és hát Magyarországon az a 3 regionális kiállítás, ami az elmúlt több mint 30 évben kialakult, én azt mindenképpen mondanám, hogy ez egy kiváló lehetőség. Magyarországon a 3 regionális kiállítás, ami az elmúlt több mint 30 évben kialakult, ezek között ugye a Hódmezővásárhelyen az Alföldi Állattenyésztési Napok az, ami mindenképp az első, és aztán a Debreceni Farmer Expo, illetve Kaposváron a Kaposvári Állattenyésztők Napja nagyon szépen mutatja és bemutatja annak a régiónak az állattenyésztését, annak a régiónak a mezőgazdaságát. És hát mindig az a kérésem a tagszervezeteinkkel, hogy mindegyik kiállításra találják ki a bemutatkozásnak az arculatát, és osszák meg az erőket, tehát hogyha van egy országos tenyészállat kiállítás az egyik helyen, egyik évben, akkor a másik évben tartsák ezt esetleg a másik helyen. És hát az is nagyon fontos, hogy nemzetközi kitekintése is legyen egy ilyen kiállításnak, tehát hívjunk meg nem csak magyar gazdákat, hanem nemzetközi kapcsolatokat is építsünk ezeken a kiállításokon. A Holstein Fíztenyésztők Egyesületéhez 1995-ben csatlakoztam, egy amerikai ösztöndíjból éppen visszatérve, hazatérve, diploma előtt. Ez egy szokatlan dolog volt, hiszen akkoriban még nem rohangáltunk ennyit, mint most. Elnyertem egy szakmai pályázat során, és ott 2 évet egyetemen, illetve farmokon dolgoztam. Akkor csatlakoztam tenyésztési főmérnökként, majd később tenyésztési igazgatóként, és 1999-től az Egyesület ügyvezetője vagyok. Ilyen minőségemben a Magyar Szarvasmarha-tenyésztők Szövetségének titkára is, akit azóta gyakorlatilag évente a tagság újra választ. Ami még nagyon fontos számomra és a magyar tenyésztés elismerése számára az, hogy azóta az Európai Holstein Konfederáció elnökségi tagja, illetve 2016 óta pedig a Világszövetségünk alelnöke vagyok. Tehát ez egy olyan ív és egy olyan megbecsülése a hazai tenyésztésnek, ami példanélküli. Kisország lévén, populációnkat tekintve, mégis elképesztő az, hogy ma, éppen a mai napon érkezett meg hozzám a Holstein International szakfolyóirat, az egyik legelismertebb szakfolyóirat, és ebben a világ legnagyobb tejtermelésű populációit elemzik, és ebben Magyarország a 4. helyen áll. Amerika, Kanada, Csehországgal versenyben a 4. helyen. Tehát egészen elképesztő ez a teljesítmény, a hazai tenyésztők, a hazai tudás, az a gazdálkodási szemlélet és az a tenyésztési kultúra, amit van, az példanélküli. Ha most csak 2000-ig nyúlok vissza, 2000-ben 7000 kg alatti volt az országos standard laktációs termelési átlag, ez ugye 305 napos laktációt jelent. A szelekciós program, a hazai nemzeti tenyésztési program révén az összes genetikai eszköz bedobásával gyakorlatilag ma több mint 4000 kg-mal, tehát 4 tonnával tudtuk javítani ezt a termelési szintet, és ma a teljes populáció vonatkozásában meghaladja 11 000 kg-ot. Ez egy elképesztő szám, és talán ami ennél még fontosabb, hiszen maga az egyszerű laktációs termelés hajszolása az önmagában kevés lenne ahhoz, hogy boldogok lehessünk. Ami nagyon fontos, az a hatékonyság javulás, amit megfigyelhető. Tehát az, hogy kevesebb tehénnel több tejet tudunk termelni, a környezet jóval kisebb terhelése mellett, ez egyértelműen a fajta egyik óriási erénye és a szaktudás elismerése. A Magyar Állattenyésztők Szövetsége számunkra egy rendkívül nagy és óriási és jó lehetőség. Ha összefoglalnám, azt mondanám, hogy sokan kételkedtek, hogy lehet ilyen eltérő és ennyire egymástól különböző érveket összefogni. Gondoljunk csak arra, hogy a néhány grammos méh rovartól, a mi 1,5 tonnás tenyészbikáinkig, az óriási lovakig, a víz alatt, földön, vízen, levegőben, ugye a halak, a baromfi, a szárnyasok, illetve maga a haszonállatok. Hogy lehet ezt összefogni? Nagyon sokat gondolkodtunk rajta. Azt kell mondanom, hogy ez nem egy példanélküli dolog. Talán Magyarországon még az, hogy egy szervezet célzottan és tudatosan használja a lobby erejét.
Számunkra, akik a szakmába mélyedünk el nap mint nap, és ennek az összes problémáját észben tartva és kezelve dolgozunk, nem jut idő, energia és lehetőség arra, hogy ezekkel a dolgokkal foglalkozunk. Ezért számunkra fontos legyen egy olyan szakembergárda, aki ezt az érvet összefogva, természetesen velünk konzultálva tudja a döntéshozók felé kommunikálni. A másik szintén egy óriási kérdés. Hogy lehet az, hogy vannak olyan, például az őshonos fajtáknál, tiszteletben tartva és értékelve az ő hagyományaikat, náluk a törzskönyvezést jelenti a szakma csúcsát. Nálunk a törzskönyvezés az a belépő, egyáltalán, hogy valaki játékba kerüljön, hiszen itt csak törzskönyvezett tenyészállatokról tudunk beszélni. Hogyha a tenyészállatokról beszélünk, akkor amellett akkor jelent értéket, ha megjelenik a teljesítmény. A teljesítményeinket nemzetközi sztenderdek szerint kell kommunikálnunk és bemutatnunk a világnak. Ezért ugye az egyik szélsőség, jó értelemben véve, a hagyományos és megőrzött törzskönyvezés, a másik az űrkorszak, amit mi követünk el. Ez a két szélsőség. Hogy lehet ezt összefogni? Nagyon nehéz. Ezt csak úgy tudjuk összefogni, és csak akkor lehet eredményes, ha egy közös szakmaiság mellett egy szakmai tisztelet, emberi egymásra utaltság, és azt gondolom, hogy talán a legfontosabb az, hogy hitelesség zajlik, és hitelesség rejlik. Számunkra a MÁSZ egyértelműen egy előrevívő dolog, és a közösség erejét megmutató hiteles szervezet. A Magyar Fajta Tiszta Sertéstenyésztők Egyesülete azzal a céllal alakult meg, hogy átszervezték a magyar állattenyésztést a rendszerváltozás után, és ezután is szükség volt tenyésztő szervezetekre, amiket előtte az állattenyésztő vállalatok hajtottak végre tenyésztés szervezést. Erre alakultunk mi meg. A mi feladatunk a fajtatiszta sertésfajták, magyar fajták, így a magyar nagyfehér, a magyar lapály, a durok, a pietrén és a hampshire fajtáknak a tenyésztése, illetve ezeknek a keresztezései, ugye F1 előállításba, pietrénszerdulok, pietrénszer hampshire, illetve női varba pedig ugye F1 kucasüldő előállítás. Ezeknek a tenyésztése, ezzel kapcsolatos teljesítményvizsgálatok, tenyészértékbecslés a feladatunk. Mikor csatlakoztatok a Magyar Állattenyésztők Szövetségéhez? Gyakorlatilag az Állattenyésztők Szövetsége is ugye akkor alakult meg, mikor a tenyésztő szervezeteknek is ugye meg kellett, hogy alakuljanak. Az Egyesületünk is akkor alakult, illetve a MÁSZ is, és mi tagjai vagyunk a Sertéstenyésztők Szövetségének, és a Sertéstenyésztők Szövetsége alapító tagja volt a Magyar Állattenyésztők Szövetségének. Mit kaptok ettől az Egyesülettől? Közös érdekképviselet, tehát nagyon fontos az, hogy közösen fogalmazzuk meg a céljainkat, minden egyes állatfaj megfogalmazza magáét, de ezeket a kívánságainkat, szarvasmarha, juh, ló, illetve mi sertésesek, ezeket közösen kell tovább vinnünk hatóságok felé, így a minisztérium felé. Ezek a legfontosabb feladatok nyilván a tenyésztési feladataink, a minden egyes állatfajba a fajták genetikájának megőrzése, ezeknek a védelme, illetve a fejlesztése. Ezekhez a feladatokhoz ugye támogatásra van szükségünk a minisztériumtól is, többek között hatóságtól is, ezeket fogalmazzuk meg, ezekhez pedig nagyon sok esetben ugye pénzre van szükség, tehát nem csak munkára, hanem pénzre. De a mi esetünkben, ami a legfontosabb alapírja ennek a tenyésztés szervezési támogatások, nekünk is, sertéseseknek és minden állatfajnak szüksége van. Ezt szeretnénk, ezeket a támogatásokat fenntartani. Szeretnénk, hogyha ebbe a kis zsebbe mindig lenne pénz, és hát mivel mindig többe kerül ennek ezek a költségek, ezért szeretnénk, hogyha ezt a keretet bővítenék is az elkövetkező időben. Hogyha azt mondom, hogy mondj egy olyan élményt, ami a MÁSZ-szal kapcsolatos, akkor mit mondanál? A legfelemelőbb érzés számomra az országos állattenyésztési kiállításoknak a szervezése. Én erre már gyakorlatilag a szakmám kezdetétől nagyon jó szájízzel emlékezem. Ezeken a kiállításokon ugye nagyon szép állatokat mutatunk be, jól felkészítetteket, mind teljesítményparaméterben, mind pedig különbe. Nagyon jó nézni
azt, hogy amikor a fajta bemutatókon, a showbírálatokon, a közönségprogramokon ott vannak a nézők, és ezek a nézők elégedetten nézik a kiállítást, majd pedig a kiállítás után boldogan és mosolyogva távoznak a kiállításról. Ez szerintem egy nagyon szép dolog. Ezeket a kiállításokat a MÁSZ-on belül ugye közösen szervezzük, akár Hódmezővásárhely, Omék, Debrecen, kaposvári kiállítások. A Magyarországi Sertéstenyésztők és Sertéstartók Szövetsége 2015 végén alakult. Mi is most ünnepeljük a 10 éves fennállásunkat. A legfontosabb célok a szövetség életében, amit annó kitűztünk magunk elé, hogy az ágazatot segítsük mind érdekérvényesítésben, állatjóléti támogatások vonatkozásában, illetve a nyomonkövetés segítésében, hogy minden típusú olyan feltételnek eleget tudjanak tenni a sertéstartók, amelyek akár hatósági vagy Európai Unió szinten megjelennek előttük. Mi ezeket a folyamatokat segítjük a számukra. Milyen eredményeitek vannak? Gyakorlatilag jelen pillanatban az ágazatban, állatjóléti támogatásban több mint 18,5 milliárd forint, ami elérhető. A jogalkotási folyamatokban most már abszolút az ágazatot képviseljük, és minden szempontból próbáljuk a hatóságok munkáját segíteni, legyen az Magyar Államkincstár, NÉBIK vagy éppen az Agrárminisztériumnak a munkáját. Ezekben mi részt veszünk. Főjelzőforgalmazók is vagyunk, illetve gyakorlatilag a nyomonkövetési rendszerekben a tenyészállatok, tenyészsertéseknek a jelölését, nyomonkövetését, azt mi koordináljuk és segítjük a sertéstartók számára. Ti is csatlakoztatok a Magyar Állattenyésztők Szövetségéhez. Miért? Korábban is volt már itt a sertésnek egy érdekérvényesítő szervezete. Mi az átalakulásunkkal vagy megalakulásunkkal ezt a szerepet átvettük, és nagy örömmel jövünk mindig, mert itt a többi állattenyésztőktől is nagyon sokat tudunk tanulni. Nyilván nekik azért korábbi, régebbi szervezeteik vannak, sokkal nagyobb tapasztalattal rendelkeznek, illetve hát a mi szervezetünkben is tenyésztő szervezetek is tagok, tehát az ő munkájukat azt itt tudjuk képviselni, legyen az egy állattenyésztési törvénymódosítás, vagy bármi olyan, ami az állattenyésztőket tenyésztési frontvonalon érinti. Hogyha a MÁSZ tevékenységét nézzük, akkor mi az, amit ti köszönhettek nekik? A MÁSZ-nak, amit igazán köszönhetünk, az az, hogy a tenyésztőszervezeteink vonatkozásában ők azért erős érdekérvényesítő képességgel rendelkeznek, illetve a törzskönyvezési rendszerekben, ugye a támogatások vonatkozásában ők azok, akik koordinálják ezt, amely eljut a sertéstartókhoz közvetlenül is, úgyhogy ez egy erős lába ennek a szervezetnek, és a mi tenyésztőszervezeteinken keresztül ők sokat tudnak segíteni. Számos kiállítást is szervez a MÁSZ. Így van, számos kiállítást szervez, mi ezeken általában közösen veszünk részt, mi is jövünk velük és támogatjuk a tevékenységüket, legyen szó akár egy előttünk álló Omékról, vagy éppen a Hódmezővásárhelyi kiállításról, általában közösen segítve egymás munkáját jelenünk meg. Gábor, mit jelent nektek szakmailag az, hogy a MÁSZ kötelékében tudtok tevékenykedni? Ez az egész állattenyésztést érinti, mert tudniillik eléggé sokrétű az állattenyésztés, és ezeknek az állattenyésztési ágazatoknak az érdekei, értékei és képviselete, ez magával hozta azt, hogy szükség van egy olyan szervezetre, amit minden állattenyésztési fajtát képviseljen egységesen. Ezen belül persze vannak különböző, mert nyilvánvaló a különbözőségek megvannak, de az egységes állattenyésztési szemlélet, főleg a törvény előkészítésben, a rendelkezések előkészítésében ez nagyon fontos. Ez nem mindig könnyű, de a MÁSZ eddigi tevékenysége során ez sikeresen megoldotta, úgy érzem. A baromfisoknak mit jelent? Nektek mit jelent? Milyen segítséget kaptok? A baromfi az egy külön rész, mert ugye a MÁSZ-ban főleg emlős állatok vannak. És mi a baromfival foglalkozunk, és ezen belül az őshonos baromfival. És az egész MÁSZ-on belül az őshonos állatok az egy külön részt képviselnek, és mégis olyan közös dolgaink vannak az intenzív állattenyésztői egyesületekkel, ami szükségszerűvé tette az, hogy mi a MÁSZ-ban legyünk, mert így az őshonosok is igen erőteljesen képviselve vannak a MÁSZ által.
Milyen jövője van ma Magyarországon ezeknek az őshonos baromfi tenyészeteknek? Az egész őshonos magyarországi állomány, először is azok az egyesületek, akik ezzel foglalkoznak, állami megbízást teljesítenek. Tudnék, a hagyományőrzés, a régi fajták megőrzése abban a formában, amiben kialakultak, ez nem csak a magyar identitástudatot, a tudományos továbblépést, ugye, mert ezek az állatok olyan tulajdonságokat is hordoznak, amik felhasználhatók a későbbi nemesítésekben, de azon kívül meg kell, hogy találjuk ezeknek a piacát is a mai viszonyok között, és ez úgy érzem, hogy lassan, de biztosan halad. A Magyar Méhtenyésztők Országos Egyesülete 1982-ben azzal a céllal alakult meg Gödöllön, hogy összefogja az országban méhanyákat nevelő méhészeket. Milyen eredményeket tudtatok elérni ez alatt a több évtized alatt? Az elmúlt 40 év alatt megötszöröztük a termelésünket. 20 000 méhanyát értékesítettek a 80-as évek elején, ma pedig már elértük a 100 000 darab párzott anyát, bölcsőből pedig több mint 80 000 darabot értékesítettünk. Hogyan tudjátok a méhanya tenyésztők, illetve hát ezen keresztül pedig a méhtartók érdekeit képviselni? Nagyon jó kapcsolatunk van a hatóságokkal, illetve a társszervezetekkel, mind az ONMÉ-val, mind a minisztériummal, mind a NÉBIK-kel, illetve a Magyar Állattenyésztők Szövetségével is nagyon jó kapcsolatunk van, és mindenhol a problémáinkat megpróbáljuk megoldani a szervezetekkel. Mióta vagytok tagjai a MÁSZ-nak? A Magyar Állattenyésztők Szövetségének több mint 2 évtizede vagyunk a tagja. Mit kaptok ettől a szövetségtől? A szövetségtől rengeteget kapunk, nagyon jó együttműködés van a többi tenyésztő szervezettel, kapunk a médiába való megjelenési lehetőséget a MÁL lapjain keresztül, a nagy omék, illetve hasonló rendezvényeken való megjelenést, illetve törvényi javaslatok, rendeletek módosításánál kikérik a véleményünket, úgyhogy tudjuk az ágazatunk érdekeit képviselni. Milyen jövőképet látsz a méhtartók között? A jövőképünk nem túl jó, az élet megváltozott, a méhtartásnak a kedve egyre jobban csökken, sajnos a mézár ezt nagy mértékben befolyásolja, de bízunk benne, hogy a méznek a szeretete, illetve a méheknek a szeretete és ennek az egész méhészeti szakmának a léte megmarad, és sok ember fog tartani faluhelyen méheket. Nektek, nyúltenyésztőknek mit jelent a Magyar Állattenyésztők Szövetsége? Mi 2019-ben csatlakoztunk a MÁSZ-hoz, de azelőtt már évtizedek óta néztük a munkájukat, hogy milyen csapat és hogy milyen közösen megjelenni az ágazatokban, és ugye mi képviseljük magát a nyúl ágazatot, és a nyúl ágazatonnak annyi előnye származik belőle, hogy az szinte elmondhatatlan, hiszen közösen tudunk megjelenni különböző kiállításokon, közösen tudunk a minisztérium felé fellépni, ugye nagyon sok kapcsolódó problémát, ha lehet nevezni problémáink vannak, hisz az állattenyésztés közösen jár egy cipőben, akár a energiaválság, akár a takarmányválság, akár az asszály ugyanúgy érint bennünket, különböző támogatási formátumokban is együtt tudunk fellépni, hiszen ha csak a vakcina támogatásokat, egyéb támogatásokat nézzük, akkor közös erővel, közös megegyezéssel ugye meg tudjuk szólítani az Agrárminisztériumot és ott a döntéshozókat, hogy valóban eredményt tudjunk elérni hosszú távon. Hogyha a tenyésztést nézzük, akkor a tenyésztésben mi az, amit tud segíteni ez a szövetség? Ugye minden szövetségnek valahol van egy tenyésztő tagja, nekünk is közel 55 nagyüzemi telepés, nagyon sok tenyésztőszervezet tartozik hozzánk, konkrétan 6 tenyésztőszervezet van ma Magyarországon, aki a MÁSZ-hoz tartozik Nyúlban, és hát ugye azok a közös megjelenések, ahol bemutatjuk az állatainkat, mondjuk egy állatvásáron, egy állatkiállításon, azok mind olyan pozitív üzenetet adnak mind a termelőnek, mind pedig a feldolgozónak, mind a döntéshozóknak, mind a fogyasztóknak, amely azt hiszem, hogy mindig pozitív irányba mozdítja el a tevékenységünket. Mennyire fogyasztják szívesen Magyarországon, illetve a világban a nyúlhúst?
A nyúlhúsfogyasztás az elsődlegesen Európai Uniósba szállítjuk, itt európai termék. Magyarországon közel 1-2% fogy, 95-97%-ban külföldre szállítjuk, de van közös kampányunk a másszal, hiszen a több éven keresztül ővelük bevonásukkal együtt volt a Nyújj bele kampányunk, amelyben közösen léptünk fel a kampányba, és közösen hirdettük, hogy ez is egy olyan finom és egészséges húst, amely kifejezetten ajánlunk a fogyasztóknak. Nagyon régen kezdtem már a juhtenyésztéssel foglalkozni, szüleimtől vettem át a feladatot, 1995-ben kapcsolódtam be a családi gazdaságba, és azt mondtam, hogy nekem ez az ágazat annyi jót adott, mindenemet, a családomat, az egzisztenciámat a juhágazatnak köszönhetem, és ezáltal úgy döntöttem, hogy ha tudok, akkor a Magyar Juh- és Kecsketenyésztő Szövetség vezetésén keresztül adok vissza valamit az ágazatnak. Talán mondhatom, hogy egy kicsit előrébb tartok, mint az átlag juhászat, mivel 3 fajtával törzstenyészetet tartunk föl, de régen a jutartók, juhászok azt mondták, hogy szakmai titkokat nem szabad kiadni a gazdaságból, de úgy gondolom, hogy minden egyes, akár állategészségügyi kezelést, akár takarmányozási kérdést nagyon szívesen megosztok a jutartó társaimmal, hogy ők is ezáltal tudjanak előrelépni és fejlődni. Ti tagja vagytok a Magyar Állattenyésztők Szövetségének is. Mit ad nektek ez a szervezet? A MÁSZ, mint egy ernyőszervezet, a többi állattenyésztő szervezet is tagja, ezáltal, hogyha valami problémánk van, akár szakmai, akár állategészségügyi, akár jogi, akkor ha közösen tudunk fellépni, az érdekünket jobban tudjuk érvényesítetni. Az elmúlt időszakban ugye az állategészségügyi kérdésekben itt volt a nyakunkon a ragadószáj és körömfájás, és nagyon-nagyon jó volt, ahogy a MÁSZ az információkat megosztotta. Ő volt a jutartók és az állategészségügyi szervezet között a kapcsolattartó. Nagyon sokszor lehetőséget ad a MÁSZ nektek arra, hogy bemutatkozzatok a nagy közönségnek, illetve a gazdatársaknak kiállítások alkalmával is. Igen, pont most is a MÁSZ szervezésében az Omékra készülünk, ahol be fogunk mutatni 18 juhfajtát és egy kecskefajtát. Ez úgy gondolom, hogy minden jutartónak, juhtenyésztőnek egy ingyen reklám, amivel a saját tenyészetének a minőségét meg tudja mutatni az érdeklődő közönség számára. Van ma jövője Magyarországon a juh és kecske tartásnak, hogyha itt a tenyésztést nézzük, hiszen ugye te is olyan gazdaságot képviselsz? Mindenféleképpen azt kell mondani, hogy igen, nem csak Magyarországra tudunk állatokat értékesíteni, hanem külföldre is, elsősorban keleti irányba, illetve dél-keletre, Törökországba. Az elmúlt években jelentős mennyiségű tenyészállatot el tudtunk adni, illetve hazai tenyésztőknek nagyon fontos, hogy jó minőségű tenyész alapanyagot tudjunk előállítani, amelyből ők tudnak profitálni. A Magyar Állattenyésztők lapját 1995-ben alakították, ugyanakkor, amikor az Állattenyésztők Szövetségét hozták létre. A Magyar Állattenyésztők lapjának 2006 óta vagyok a főszerkesztője, és mindig is szívügyem volt a tájékoztatás, a kommunikáció. A szövetség, amikor átvettem, akkor azért a kommunikációban bizony még azért kihívásokkal küzdött, finoman szólva. Tehát nagyon fontos volt megmutatni magunkat, látszani, látszódni, és minél több emberhez eljutni. Honlapot készítettünk, és egy színes, könnyen emészthető, informatív, de mégis mértékadó újságot képzeltem el, és úgy gondolom, hogy sikerült is megvalósítani. A visszajelzések azok, hogy ez a legolvasottabb és legnépszerűbb állattenyésztőknek szóló magazin. Ez nem csak nyomtatott, hanem online formában is, illetve digitális formában is elérhető ma már. Ott vagyunk minden kommunikációs platformon, ahol ott kell lenni most a mai világban. Tehát úgy gondolom, hogy nagyot léptünk ebben előre. Nagyot változott a világ az elmúlt években. Nem gondoltuk volna azt például 25-30 évvel ezelőtt, hogy az állattenyésztés növénytermesztés jövedelmezősége ilyen fordulatot vesz. 2022 és 2023 óta az állattenyésztés jövedelemtermelő képessége, nem azt mondom, hogy csodálatos és meg vagyunk elégedve, de a növénytermesztéshez képest és ahhoz képest, amit korábban, a korábbi 10-15-20 év alatt átéltünk, javult.
Mindenképpen ezt ki kell mondani. És én úgy látom, most több perspektíva van az ágazatban, mint akkor, amikor én ebbe belevágtam. Amikor az egyetem után elkezdtem állattenyésztéssel foglalkozni, több egyetemista évfolyamtársam is kérdezte, hogy de hát miért nem növénytermesztéssel foglalkozom, miért nem mondjuk a cukorrépával, ami sokkal jövedelmezőbb. Hát most tudjuk, hogy hol tart ma már a cukoripar, és hát én a húsmarhával kezdtem el foglalkozni, ma a húsmarha ágazat egyik legerősebb és legjobban jövedelmező ágazat az állattenyésztésnek. Nem tudtam ezt én 25-30 évvel ezelőtt, mégis így alakult, és én azt látom, hogy az elmúlt években az egyetemeken, a felsőoktatási intézményekben is a hallgatók jelentkezése azt mutatja, hogy újra kezd érdekessé válni az állattenyésztés. Ez mindenképpen nekünk egy hitet ad a jövővel kapcsolatban, az, hogy a európai országokban, ott, ahol korábban nagyon sok állatot tartottak, mondhatjuk túl sok állatot is tartottak, építik le az állattenyésztést. Magyarországon, ahol 25-30 éven keresztül sajnos lejtmenetben volt az ágazat, most egy lehetőség van előttünk, egy történelmi lehetőség van. Ezt a történelmi lehetőséget, hogyha az Állattenyésztők Szövetsége, ez a közösség felismeri, akkor azt hiszem, hogy egy nagyon perspektívikus jövő áll előttünk.